Én killer vagyok, és hát most ilyen jumperes mappot fogunk kivinni, vagy próbálni, és itt tart velem Kicsirigó és Arni 5600. Sziasztok! Na, és akkor szerintem ezt kezdhetjük is. Előre szólok, hogy ezt nem próbáltam még ki, tehát azt se tudjuk, hogy ez milyen. Ez mi? Ágy. Rollers and Difficulty Level. Na, ide menjünk már be, olvassuk már ezt. Ez nem érdekes. Hogy? Én megdöglök! Tehát, de várjatok már, gyertek már ide! Akkor ne tegyünk le blokkot, meg semmi, jó, hát azt tudjuk. Na, akkor kezdhetjük? Ja. Várjál, megyek le. Difficulty 1. Jó, gyertek! De van. Izé vagyok. Pedig Nem már, menj innen. Most kösz szépen miattad megdöglöttem. Én meg úgy jumpolok, hogy érek. Ez szép volt, ez pont volt. Szép. Na, akkor... Mindjárt ott vagyok. Hát jó, de hát neked könnyebb, mert neked kicsi a telefon. Annak a legkönnyebb, annak a legkönnyebb, akinek a legkisebb. Túl jumpoltam. Nekem én ott voltam majdnem a Hallod? víznél. Ez szar. Következőleg ilyen mapot sose próbálunk ki, de ez jó, mert jumpos, én az ilyeneket szeretem. Au. Jó, Csak úgy ott nem fogom lehet csinálni. menni. Jó, hát akkor keresek egy újat vágásba? Ne. Ne. Már én nagyobbra teszem az izémet. Mit? Ja, a gombot? Ja. Nem tudom, hogy úgy könnyebben. Én mindjárt ott vagyok. És ott vagyok. Ja, az anyád. Itt vagyok. Hallod? Difficulty 2. Nyom már egy checkpointot. Igen. Aha. Az hogy kell? Maradjon meg. Nincs el. De per spawn point. Spawn point. Hát ebbe. Hát úgy tudom. Na jó, akkor én fogom, és akkor hackelek. Nem tudsz hackelni, hogy hackelsz? Hát én beírtam, próbáljátok meg. Nem lehet? Nem tudom, nem írt ki semmi, beírtam. Várjál, én- Hát akkor... Ó, nézd már, hol tartok! Hát húzok! Hallod? Nem működik. Ki van? Nem, hát... Ó, Na igen, ez így Én itt sokkal jobb vagyok, lesz. átjöttem. hát ahogy tudok ilyen... Megnézem a következő gyerekek. Ne. Hát- Megnézem. Jó, nézd meg! De miért? shit, itt van checkpoint! Oda viszem az ágyat. Hallod, én most szerintem itt vágok egyet, azt valameddig eljutunk, nem? Vágja? De én vágjak? Most nem tudom, hogy Van egy ágy. legyen-e vágás. Disney vágás. Jó, de hát akkor mindenkinek ki kéne lépni, csak nekem kéne bent lenni. Ó, nézd már, hol tartok! Ügyes vagy. Én már a következőnél. Megcsináltam, ez Én a az. következőnél. Én a Nézd már, hol vagyok, Máté. Ide hol vagyok? Kisirigó, nézd már, én is itt vagyok. Várjál, beírom azt, hogy... De várjatok már, hogyha itt most meghalunk, akkor most ki fogjuk majd vágni, jó? Várjál. Menjetek a rába. Ó, nézd már, hol Hogyan tartok. rohannátok meg? Azt a jó büdös anyátok minden. Nyugi. Innen 100%, hogy ez nem fog sikerülni, nézd. LOL! Ezt soha se csinálom meg. Per. Én elsütottam, nézd már, hol vagyok. Nézd már. Tudom, én is vagyok. Ja. Ó, anyádat. Hogy kell Szar. kiírni? De szar. Top. Vágás. Na, és akkor most visszaindítottam a videót. Volt egy vágás, mert én oldalagos. Bekapcsoltam a Block Launcher-t. Kapcsoltam a Block Launcher-t, hogy tudjunk menteni, mert ez most így nagyon szar, hogy nem tudunk így menteni, mert akkor mindig előről kell kezdeni. Szóval én most átálltok kreatívba. Én most ne gyertek addig bele. Most itt átrep... Ja, tényleg, várjatok már. Itt most visszaváltok. Akkor itt vagyunk, megint volt egy vágás, mert itt csináltunk egy spawn pointot a Block Launcherbe, de rájöttünk, hogy a Block Launcherbe Minecraftozunk, úgy nem tudunk játszani. Akkor most megdögölhetek? Persze. De lehet, hogy kinek kell egy gyémánt ilyen akármi. Tényleg itt vagyok. Ez kinek kell? Nekem. De nekem még semmi. Az, aki ide jön leghamarabb. Hát én itt vagyok mögötted. De ide kell jönni. Gyertek ide, ahol van a neve. Én itt vagyok. Na hát nem, mert én itt vagyok, nézd. Kinek kell a gyémánt izé? Vagyok. Akkor Annyi el. az, aki felveszi. De nem tudtok megölni úgyse. Ki mondja? Én. Megütsz.
Belőlök a lávába. De hát... Hát, mindjárt parkour PvP map lesz belőle. Hát ez nagyon nagy gyerek. Ja, bocsi, Jó, nem, de játszunk már rendesen. Jó, Arni, játszunk rendesen. Úrni, égjél el. Nagyon rákunk. És légy le már. De hallod? Annyi. Egyszer én is úgyis bele foglak lökni. Ne! De Arni! De nem már játszunk már rendesen. Megint itt vagyunk. De hát ez belelők! De nem, én voltam az a hülye Máté. Na és akkor itt vagyunk, én még mindig hekkelek, még mindig. Mind mindig. Mi mindig, hát én mindenben hekkelek, csak ez a hülye tűz álljon már meg. Rohadt, ugye. Azt akartam mondani. Hát tudom én. Annál nekem is Itt vagyok, egyezhettek. átmentem a túloldalra. Én is mindjárt ott leszek. Hát, puszol. Dehogy. Csak oda megyek, ahol meghaltam. Hogy? Uá. Mi? Ez milyen parkour? Hát mi mindjárt meghalok. Hogy kell izélni? Átlökni ide a izét. Várjál. Sikerült, megcsináltam! Átúsztad, te hülye!